Sziasztok, Máté vagyok a Csák Motorstól. Most pár kisebb munkafolyamatot fogunk bemutatni a The Zone-os kocsin. Egy-két ilyen alap szerviz karbantartás dolgot, amit megcsinálunk, de az ő videójukban nem lesz benne, viszont a miénkben meg benne lesz. Egy ilyen kis szerelős vlog, tartsatok velünk! Na, amit fogunk a mai videóban csinálni, az első fék betét és tárcsa csere, illetve fékcsőcsere. Elől gumifékcsőcsere. Hátul már ezeket a dolgokat megcsináltam, azt nem videóztuk le, az készen van már többek között. Most azért megmutatom, hogy videón kívül miket csináltunk rajta. Ugye hátul cseréltünk féktárcsát, fékbetétet, illetve fékcsövet, gumifékcsövet, tehát itt már ez rendben van. Ezen kívül cseréltünk még kipufogót, kipufogó rendszert. Ezekről ugye a diffi is benn van helyén végül teljesen. A diffinél merült fel olyan kérdés, hogy a diffi szilentet érdemes-e cserélni. A rövid tömör válasz rá az, hogy nem. Ezt a külső szilentet ezt érdemes cserélni, de ez nem is szilent, hanem ez egy tartó. Ezt majd most csak így összeraktuk, azt viszonylag könnyen lehet cserélni. Rendeltünk hozzá, hogy megérkezik és azt majd kicseréljük. De a belső szilent, magának a diffinek a belső szilentjét, az nagyon ritkán kell cserélni, mert arra is igaz ugyanaz, ami erre a japán gumialkatrészekre általában, hogy nagyon sokat kibírnak, hál' Istennek, és felesleges kicserélni, mert nincsen neki semmi baja. Hogyha sokan kicserélik poliuretánra, azzal meg nagyon rázós, meg remegős lesz a kocsi, szóval azt nem ajánlom csak ilyen pályafelhasználásra, utcai, meg ilyen kisebb, nagyobb szerpentínes, stb. Bőven elég a gyári, tehát az nyugodtan maradhat benne. Amit még kapott a kocsi, az egy új kipufogó rendszer, a középdob és a hátsó dob lett új. Elől a katalizátor, illetve az összekötőcső az maradt. Ezeknek a gyári katalizátorja is viszonylag sokat kibír, ezek a hővédőlemezek szoktak róla lerohadni, ezek itt már vissza van erősítve, igazából az így jó, nyilván vissza lehet heggezgetni, stb. Hogyha nagyon mozog, de ezen még rajta van, szóval nem kell bántani. Szóval gyakorlatilag ezek lettek már rajta megcsinálva, és akkor most megyünk előre, és akkor megcsináljuk az elejét is. Oké, első körben leszedjük a féknyerget, kettészedjük, illetve leszedjük a féktárcsát róla. Na most leszedtük magát a féknyerget, kiszedtük ezeket a kis csúszkákat, tehát ezekkel az szokott az elsődleges probléma lenni, főleg amikor így sokat áll egy autó, hogy ezek a kis csúszkái, ezek kiszáradnak, ezek ugye be vannak, meg be is kell lenniük zsírozva, de egy idő után kiszárad, és mint látszik nem is nagyon tudom bele visszanyomni, meg nehezen is jött ki, tehát ez nem tudott benne csúszkálni, ezért tud beragadni a fék első körben, illetve azért is betud, mert a dugattyú megszorul a féknyerekben. Ugye ez a dugattyú, ez a betét, ez már azért raktam bele, majd itt már mindjárt visszanyomjuk a dugattyút, és megnézzük, hogy mennyire van beragadva. Ez nem annyira szokott egyébként, de ilyenkor, amikor sokat állt egy kocsi, akkor érdemes visszanyomni teljesen, utána kipumpálni, egy kicsit, utána megint visszanyomni, tehát átjáratni, hogy ne legyen vele gond. Szóval most elkezdjük visszanyomni a dugattyút, ehhez van egy ilyen speciális kis visszanyomó szerszám. Hogyha így látod, hogy nyomja vissza az ember fia, és megy könnyen viszonylag, akkor ez nincs beragadva, tehát az jó hír, mert hogyha be lenne ragadva, akkor szét kellene szedni az egész nyerget, és akkor újra karmantyúzni, stb. Tehát visszament szépen a dugattyú, ez azt jelenti, hogy nincsen berohadva a féknyereg. Hogyha be lenne rohadva a féknyereg, akkor szét kellene teljesen szedni darabjaira, és újra karmantyúzni, stb. Ezzel az szokott lenni általában a probléma, hogy nagyon hitványok az utángyártott alkatrészek, és vagy gyárit, vagy valami nagyon jó minőségű szabad csak beletenni, hogy ne folyjon, de hogyha így ilyenkor szépen mozog, szépen visszamegy és láthatóan nem folyik, akkor nem kell bántani, mert ezekkel nem nagyon szokott probléma lenni, tehát ezek a szintén igaz erre is, hogy gumi alkatrészek sokat kibírnak belül is. Na most belül a fékpedállal elkezdtük pumpálni, és ugye akkor kijött a dugattyú, mint látszik is, hogy kijött
mit tudom én, kb. Középaállásba. És akkor ezt most megint a kis szerszámunkkal visszanyomatjuk, teljesen alaphelyzetbe. Ja, vissza is ér. Visszaért, és most megint kipumpáljuk, és ezt el lehet játszani egy párszor, hogy megjáródjon benne a dugattyú. Levettük a féknyereg tartót is, majd azzal lesznek még egy-két pici dolgunk, azt majd meg fogom mutatni. Most le kell venni a féktárcsát. Ennek alapjával véve, hogy könnyen kéne mozognia ilyenkor már, de most rá van rohadva, ugye rá szokott rohadni itt körbe, illetve az agyra. Ilyenkor egy kalapáccsal meg kell suhintani egy kicsit, és akkor le fog jönni. Ennyi, és most már le is jött. Itt körbe szokott oda rohadni, szóval ezt szépen fel kell majd takarítani. Megtakarítottuk szépen az agynak a felületét, fémtisztára, úgyhogy most jön egy hitvita kérdés. A hitvita kérdés az, hogy az agyra kell-e valamit kenni, vagy nem kell. Van, aki semmit nem tesz rá, csak feltakarítja, van, aki meg nagyon vastagon befújja részpasztával. Én a kettő közötti utat választom. Nagyon vékonyan, ilyen kis olaj, nem olaj, ez ilyen nagyon híg zsír, ezzel szoktam egy picikét befújogatni, csak azért, hogy ne rozsdásodjon ugyanúgy vissza, mint eddig, mert hogyha nagyon visszarozsdásodik alá, akkor a rozsda felnyomja, és akkor elkezd táncolni a féktárcsa, és akkor nem jó a fékhatás. Szóval én ennyit szoktam vele csinálni, innentől már jöhet fel az új féktárcsa. Következő lépés az az, hogy ezt a féknyereg és betét tartót, ezt itt magát a csúszkákat kitakarítjuk, a féktárcsát majd fölraktam félig meddig, azt kitakarítjuk, és akkor utána azt csavarozhatjuk is vissza a helyére. Na, beszerelésre került a féknyereg tartó, illetve a két fékbetét is. Most ezeket a csúszkákat is megtakarítottuk szépen, ezeket is meg kell kenni, ezeket egy vastagabb ilyen olajos, zsíros dologgal, és akkor ebbe bele kell járatni, ebbe a kis vezetőhüvelybe az olajat. Sőt, abba is szabad nyomni egy picit. És akkor ezt bele kell vezetni, hogy utána szépen járjon benne. Na, visszaraktunk mindent a helyére, lehúztuk nyomatékkal, úgyhogy a fékbetét és tárcsa csere az készen van, mindent megkentünk szépen, most még féktisztítóval letakarítjuk, hogy ne maradjon zsíros sehol. Na, a következő munkafolyamat ez egy gumifékcső csere lesz, hogy a gumifékcső az itt van ezeknél a kocsiknál. Ezeknél maga a gumival nem igazán, szóval és ezzel is szokott azért meg ki szokott repedezni. A másik problémája, fő problémája az szokott neki lenni, hogy itt elrozsdásodik, ez még nem is annyira veszélyes. Itt szétnyomja a rozsda a gumit magától a vezetőhüvelyétől úgymond, és ott elkezd szivárogni, de le is tudja lőni. Tehát ezeket a gumifékcsöveket azért érdemes kicserélgetni. Már ezeknél azért optimista számítása is, ezek már 20 évesek, szóval ezt fogjuk most kicserélni. A probléma az szokott lenni, hogy ez a hollanderje nem szokott fellazulni, meglátjuk, hogy ez felfog-e, hogyha nem, akkor egy kicsit majd virkózni kell vele. Na, rátettük a speciális fékcső kulcsunkat, aztán meglátjuk. Na, ez most meglazult, szerencsénk van. Itt nagyon fontos figyelni rá, hogy van, amikor meglazul, azt hiszed, hogy meglazul, de közben össze van rohadva a hollander a fémfékcsővel, és forog együtt vele. Tehát ilyenkor egy kicsit meg kell így mozgatni, hogy kimenjen onnan a dzsúva, meg a rozsda, meg a minden, és akkor látod, hogy külön mozog a hollander, akkor már csavarhatod kifelé.
Van neki egy ilyen biztosítója, azt ki kell onnan szedni, amikor már meglazult, és akkor csavarhatjuk tovább. Ezt ki is köpte, ez fasza, és akkor föl kell lazítani itt is. Nem ezzel. Ment ugye egy ilyen átfolyós csavarja van neki. Majd most itt elkezd szivárogni a fékolaj, lent ilyen átfolyós csavarja van, ugye van alul fölül egy rész, a hátét az tömít. És mindjárt a miénk lesz. Ha bírom csavarni. Nyilván majd most itt folyni fog a fékolaj. Attól nem kell megijedni, csak kicsit. És itt is van, megvan a használt fékcső, jöhet bele az új. Na most már föltettük az új fékcsövet. Ez most így gyorsnak tűnhetett, de amúgy nem annyira gyors, mert ilyenkor nagyon sok dologra kell figyelni, közben folyik itt mindenfelé a fékolaj, szóval kicsit ilyen játékos, de megcsináltuk. Itt a rézalátéteket is ilyenkor ki kell cserélni, vagy ki kell ágyítani a régit, arra még oda kell figyelni. Itt most ugye meg, hogy maga a fékcső a útjába jó álljon, szóval az rendben van. Innen már csak egy ilyen körbelégtelenítés van, a legtávolabbi ponttól elkezdve, tehát a hátuljánál kell majd elkezdeni, ott végig légtelenítjük, aztán nyilván átjáratjuk a régi rossz fékolajat, tehát ilyenkor azért át kell mosni, vagy 2 liter fékolajja az egész rendszert, amikor ilyen régóta álló autót csináljuk, de amúgy is, mert nem nagyon szoktak fékolajat cserélni ezekbe. Szóval át kell járatni a rendszert, utána le kell légteleníteni, és készen van.